Most egy olyat fogunk játszani, hogy csak akkor fogadtok szót, hogyha a mondatot úgy kezdem, hogy Bogó, Bogi mondja. Ha csak úgy Kata néni mond valamit, az nem számít. Nekem most nem kell szót fogadni, hanem oda kell figyelni. Bagoly, Bogi mondja. Így kezdődik a bemelegítés a mesehallgatásra. Szeptember 30-a Benedek Elek születésnapja, a magyar népmese napja, idén ez egybeesik az őszi könyvtári napokkal, amelynek számos rendezvénye közül az egyik az iskolai könyvtárosok összejövetele, ahol meghatározzák, hogy a következő évben milyen programokkal tudják meglepni az iskolásokat. Egy kicsit új az iskolai könyvtárosok életében is, meg egyrészt lehetőség is szerintem a mobiltelefon elvétele, ami azt gondolom, hogy egy kicsit hátha a könyvtárak és az írott sajtó felé fordítja a gyerekek figyelmét újra, illetve hát ezzel meg kellene próbálnunk élni ezzel a lehetőséggel a könyvtárosoknak. Gyertek be! A kimeríthetetlen magyar népmesekincs határtalan fantáziavilágot tud felszabadítani. A mese elrepít bárhova, bármikor. A kudarcok elviselésére, az egyáltalán az, hogy hogyan éljünk a mai világba, szerintem még arra is nagyon-nagyon jó útmutatás a mese, ami egy kicsit elvisz bennünket a mindennapokból, de elhisszük. Tehát amikor meséről van szó, akkor én elhiszem, hogy van sárkány. A mesebeli sárkány pedig számtalan fejű lehet. A szegény ember legkisebb fia pedig, amikor elindul szerencsét próbálni, óhatatlanul összeakad egy sárkánnyal, amelynek az összes fejét le kell vágni. Persze csak a mesében.